Szia! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon. Egy bogyontott tojást, vagy savanyú tojást, vagy tojásmártást, ki hogyan nevezi, fogok csinálni, amihez annak a lelke, az tulajdonképpen a fokhagyma. Ez 4-5 kereszt fokhagyma. Fogok hozzátenni majd 2 darab tojást. Fogok hozzátenni lisztet, étolajat, paprikát fűszerként, babérlevelet, köménymagot. Én nagyon szeretem az egész köménymagot használni, mert sokkal intenzívebb, de te használhatsz őrölt köménymagot is. Teszek egy nagyon pici tárkonyt, sót természetesen, és borsot. És a végén pedig majd ecetet fogok használni. Ez egy ilyen fűszeres ecet, és akkor tulajdonképpen más dolgunk nincs, csak elindulunk a főzéshez, megmutatom, hogy hogy szoktam csinálni. Tehát akkor nézzük a főzést. Beleöntöm az olajat, egy úgy 2 evőkanálnyi nagyjából az olaj, és belerakom a fokhagymát. Kevesebb fokhagymával is csinálhatod, de én imádom a sok fokhagymával. Egy picit megsózom. Belerakom a köménymagot. Hozzáteszem a lisztet. Ez tulajdonképpen egy ilyen rántás. Jöhet hozzá a paprika. És a víz. Ez egy nagyon-nagyon gyors melegétel. A régi falusi emberek ezt nagyon sokszor ették, és nagyon gyorsan elkészül, és hát természetesen olcsó és meleg. Beledobom a babérlevelet. Tárkonyt és a borsot. Igen. Ez tényleg percek alatt kész van. Még egy pici sót teszek hozzá. Lehalkítom a tüzet, mert ez nagyon szeret így pusszogni. Jó lesz. Puha kenyérrel, mártogatósnak, nagyon isteni vagy magába is. Jó. Igazából nem kell sokáig főzni, mert még a tojással is főni fog. Belerakom a 2 tojást.
És akkor csak főzöm lassú tűzön. Mutatom, hogy fő, hogy itt csak így bugyorog. Arra kell törekedni, hogy a tojás, amennyire csak lehet, egészbe főjön meg benne. Tehát ezért csak óvatosan kell keverni, ott szabad keverni, hogyha szükséges. Tehát a lényeg az, hogy a tojás így egészbe kell, hogy maradjon. Ha nem sikerül, az se tragédia. Tehát így fő. Na most akkor majdnem készen van. Tehát itt a tojás sárgája az már majdnem megfő. Visszafordítom. Így. És most beleteszek egy evőkanál ecetet nagyjából. Így. És az ecettel elkeverem. Még egy picit főzöm. Így. Kiveszem a babérleveleket. Ezekre már nincs szükség. Nagyon jó illata van. Ez se kell. És akkor tulajdonképpen kész van, megyünk a tálaláshoz. Akkor elkészült a finom tojásunk. Így. Látod, hogy itt tulajdonképpen a tojás egészbe maradt. Így. Nagyon jó illata van. És közben megköszönöm, hogy megnézted a videót. Jó egészséget kívánok. Vigyázz magadra. Szervusz!